Sziasztok! Ebben a videóban bemutatom, hogy hogyan készült el ez a kis jelenet. Na lássuk! A hajó animációját és önmagában az egész jelenetet 3D Studio Max-ben készítettem el. Letettem egy nagy plane-t, és ez V-Ray Displacement-nek lett beállítva. A map értékébe bekötöttem a Phoenix FD Ocean Map-et, amit addig állítgattam, még jó nem lett. A hajó nem szimuláció alapján hánykolódik így a vízen, hanem egy nagyon alapanimációt készítettem hozzá, valamint a kamera mozgása is itt készült. A forgáspontja a hajónak a vízszint alatt van valamivel, és a forgás, valamint a pozíció értékeit állítgattam. Az alapja egy átlátszó és tükröződő anyag, a másik pedig fekete, és ennek a diffúz értékébe a Phoenix FD Foam textúrája van bekötve. Ez fekete-fehér, és lehet állítgatni, így a víz felszínén lévő habok is megjelentek, így valóságűbb lett maga a víz. A bevilágítást nem vittem túlzásba, egy HDRI van megadva a környezetnek, és lényegében ez világítja be az egész jelenetet. Ezután jött a render, amiben én az ídet, a mélységélesség réteget is hozzáadtam, ez később kelleni fog, ha ködöt vagy mélységet akarunk adni a jelenetnek. Például, hogy a háttér homályosabb legyen, mint az előtér, szóval legyen kamera lens blur, de ezt mindjárt megmutatom, a render pedig EXR szekvencia. Ezután Photoshopba generáltattam különböző háttereket, és amelyik tetszett, azt kiterjesztettem nagyobb felbontásra, ez lesz majd a háttere a jelenetnek. Most már minden készen áll a kompozitálásra, amit After Effects-ben raktam össze. 3D Studio Max-ből kiexportáltam a kamerát egy pluginnal, mert a háttér és az egyéb elemek miatt szükség volt rá. Elhelyeztem pár ködöt a térben, ezek gyakorlatilag felvett videók, amikkel különböző irányból befújt füstök vannak. Most jött képbe a renderelés Z-depth értéke, ezzel a kamera lensből értéket be lehet állítani, a blur mapnek hozzáadjuk az effekthez a Z-depth szekvenciát. A köd az egy sima szürke solid layer, aminek LumaMatte értéke szintén a Max-ből kiexportált Z-depth layer. A hófúvás az egy alap CC Particle World Effect, ami oldalról érkezik, ennek LumaMatte szintén a Z-depth réteg, hogy ahol a hajó és a víz van, ott ne látszódjon annyira a hó. Ezután a színkorrekció jött, ahol a színhőmérsékletet vettem lejjebb, és még pár apróság. Egy grain effektet is hozzáadtam, hogy legyen képzaj, ami kicsit filmesebb hatást kelt. Ezt az egészet egy külön kompozitba ezután szétszedtem RGB csatornákra, így a vörös, zöld és a kék csatorna külön rétegen van. A három réteget kicsit elmozgattam, hogy egy chromatic aberration effektet kapjak, ami a valódi kamerákon is jelen van. Ez egy optikai jelenség, ami abból adódik, hogy a kamera lencséje nem képes az összes színt azonos értékkel beengedni a szenzorba, mivel más a hullámhosszuk, és ezért színbéli torzulást eredményez. Ezzel is élethűbb képet tudunk adni a jelenetnek. A haba tortán egy Pixel Motion Blur effekt, ami a pixelek mozgását figyeli képkockánként, és ebből készít egy elmosódást. Nem maradt más hátra, mint az, hogy életet adjunk a jelenetnek. Premiere Pro-ban némi hang és zaj kíséretébe végül elkészült a jelenet. Hát kicsit részletesen sikerült ez a videó, de remélem azért tetszett. Ha kérdés merülne fel, írjátok meg nyugodtan a kommentben, találkozunk legközelebb, addig is, sziasztok!